a vezetéket. Sziasztok, üdvözlök mindenkit! Tudom, az intro egy kicsit fura volt, de remélem, hogy erről mindenkinek beugrik James Cameron 1986-os science fiction klasszikusa, az Aliens, vagyis a bolygó neve Halál. És ennek apropóján engedjétek meg, hogy bemutassalak egy személyes jó barátomnak. Ez egy M41A, a legújabb modell, 10 mm-es. Fölül és alul 30 mm-es aktavetővel. Hoppá, ez a videó erről a kellékről fog szólni, mindig is vágtam egy húzus karabély replikára. Elmesélem nektek, hogy hogyan jutott ez hozzám, hogyan készítettem félig meddig, mert valamennyire az én kezem munkája is, úgyhogy vágjunk is bele. Akik ismernek, azok tudják rólam, hogy hatalmas rajongója vagyok az Alien filmeknek, és annak a világnak, amit Ridley Scott megálmodott, majd pedig Cameron fantasztikus módon kiegészített és teljesített. A második Alien film azonban nem a horrort, hanem a feszült akciót helyezte előtérbe, és így a gyarmati tengerészgyalogosok állig felfegyverkezve kerültek szembe a világűr legrémisztőbb teremtményeivel. A film zseniális, én pedig régóta szerettem volna szerezni egy pulzus karabély replikát, mert valahogy ez a fegyver számomra szinte majdnem olyan ikonikus, mint a DeLorean, vagy az Ecto 1-es, vagy akár a fénykard. A gond viszont sajnos az, hogy sok választási lehetőségem nem igazán volt. Lehet kapni egy másolatot, amit a Hollywood Collectibles Group gyárt, de 300 000 forint egy kicsit túlzás szerintem érte, főleg úgy, hogy az egész csak egy nehéz vasdarab, nem működik rajta sem a töltényszámláló, a tár sem kivehető, és én szerettem volna, hogyha ezek mind működnének az enyémben is. Lehet szerezni 3D nyomtatott verziókat, amiket aztán össze kell ragasztani és le kell festeni, de ugye ezekben is nehéz megoldani, hogy működjön például a töltényszámláló, ami szerintem az egyik legemlékezetesebb jelenet a filmben, amikor nézőként azon izgulunk, hogy vajon kitart-e a lőszer, vagy a xenomorfok elérik Ripleyt a fináléban. Létezik még egy szintén elég drága Airsoft verzió, ami egy jó opció, mert ez működik is, és még lőni is lehet vele, de ebből a változatból sehol sem láttam, hogy rendelhető lenne, szóval egy ideig ez a projekt parkolópályán volt. Aztán egyszer csak láttam a neten, hogy a Nerf, igen, a szivacslövő játékpuskákat gyártó cég bejelentette, hogy csinálni fognak egy 1:1 méretarányú Nerf pulzus karabélyt. Működő töltényszámlálóval, gránátvetővel, hangokkal, és mindez $100 fog kerülni. Na, itt tudtam, hogy eljött az én időm. Viszont, mivel a Nerf a Hasbrohoz tartozik és játékokat gyárt, ezért hiába élethű ez a másolat, színekben nem egyezik a filmben látottakkal, de ez érthető, hiszen máshogy nem is árulhatták volna játékként ezt a replikát. Szóval a terv az volt, hogy amint beszerzek egy ilyet, egyből át is festem, hogy jobban hasonlítson a filmbéli megjelenésére. Igen ám, de a következő gond az volt, hogy a Hasbro ezt csak limitált példányszámban árulja, és Magyarországon nem is volt beszerezhető, amikor megjelent. Zárójelben mondom, hogy azóta már itthon is láttam online, hogy rendelhető. Szóval kénytelen voltam egy Angliában élő ismerősömhöz rendelni, aki aztán tovább küldte nekem a csomagot. Bélus, ha nézed a videót, ezúton is köszönöm a segítséget. Ja, és csekkoljátok le Bélus csatornáját, ő Microsoft Flight Simulatorhoz csinál nagyon igényes tutoriálokat, akit érdekel, annak a link bent lesz a leírásban. Szóval egy kicsit körülményesen, de végül sikerült hozzájutnom, és hát azért
elég sokat szórakoztunk vele már így is. Hiába van a csomagolásra is ráírva nagybetűkkel, hogy ne lőjétek vele arcon egymást, mi nyilvánvalóan ezzel kezdtük. Aztán megvettem a festékeket és minden kiegészítőt, ami még kellett, hogy neki tudjak kezdeni a projektnek. Viszont először a dombornyomott nagy Nerf meg Alien logókat lecsiszoltam, hogy azok ne látszódjanak a festés után. Ehhez 100-as és 200-as érdességű csiszolóblokkot használtam, majd felkészítettem az egész puskát az alapozásra. 600-as érdességű smirli papírral végigmentem az egész felszínén, mert enélkül az alapozó nem tapad meg ezen a fényes műanyag felületen. Ez nagyon fontos esetleg, ha ti is belekezdenétek egy ilyen projektbe, jól le kell csiszolni a felületet, és még így sem lett tökéletes nálam, mert a puskatuson és a tölténytáron és a ravaszok oldalán erősebb kaparásra azért le tudom szedni a festéket, de majd kijavítom ezeket a részeket, ha nagyon csúnya lenne. A többi részen szépen megtapadt az alapozó, és a többi festék is. Apropó alapozó. Erre a Vallejo-nak a matt fekete Hobby Paint festékét használtam, de igazából szerintem nem ez volt a legjobb választás, de erről mindjárt szó lesz. Miután hagytam az alapozót 2 napig száradni, utána a feketének szánt felületek kaptak még egy réteg feketét, és itt a Tamiya-nak a TS6 kódú matt fekete festékét használtam, és szerintem ez nem igazán volt kompatibilis ezzel a Vallejo alapozóval. Mert egy helyen olyan volt, mintha megoldotta volna, szóval lehet, hogy olyan bázisú a Tamiya festék, ami megoldotta a már megkötött Vallejo festéket. Szóval, ha ilyen festékeket vesztek, ennek mindenképpen járjatok utána. Aki esetleg tudja, hogy mi volt a gond, az kérem írjon a komment szekcióban, mert nem igazán találtam erre vonatkozó leírásokat, hogy milyen makettező festéknél milyen alapozót kell használni. Azt gondoltam, hogy minden jó, mindennel kategórián belül. Lehet, hogy egyszerűen csak túl sokat fújtam rá. Tényleg nem tudom. Viszont hál' Istennek ki tudtam javítani azt a részt, és utána már a zöld réteggel nem volt semmi gond. Itt jött a képbe a maszkolás. Na, megkapta a második matt fekete réteget. Nagyjából meg is száradt, annyira, hogy most már le fogom maszkolni, és jöhet az olivazöld réteg erre a részre. Miután minden fekete rész megszáradt, utána azokat a területeket, amiket feketén akartam hagyni, körbe maszkoltam maszkolószalaggal. Ez egy nagyon körülményes és időigényes lépés, viszont ha jól csináljuk, az nagyon meghálálja magát. A maszkoláshoz láttam egy nagyon jó tippet a neten. Adam Savage-nek a Tested csatornáján, ő is egy Nerf puskát festett, és ő azt csinálta, hogy ilyen fa pálcikával igazította a széleihez a maszkolószalagot a felületeknek, és így biztosította, hogy pontosan a sarkokba is szépen belemegy. Majd az ilyen zegzugos részeknél lesz majd jó használni. Ezt így félkézzel elég bénán sikerült csak megmutatnom, de ez a lényege. Csak ezzel órákig el voltam, de mikor elkészültem, akkor jöhetett a zöld szín. Itt fontos megjegyezni, hogy az eredeti filmes kellék nem zöld színű volt, a filmben használt fegyvereket Vintage Brown Bass színnel fújták le, ami viszont a díszletekben használt fények miatt valamiért a filmben végül zöldes árnyalatúnak hatott. Azóta legtöbbször így jelenik meg a fegyver, videójátékokban is ezzel a színnel szokták ábrázolni, és bevallom őszintén szólva nekem is így tetszik jobban, szóval az enyém nem teljesen hű az eredeti filmes kellékhez, de nem is ez volt a cél. Itt szintén a Tamiya-nak a TS28 olivazöldjét használtam. Amikor ez is megszáradt, utána jött a legjobb rész. Szépen lassan leszedtem a sok maszkoló szalagot, és nagyon reménykedtem benne, hogy a végeredmény jól fog kinézni. Én személy szerint nagyon elégedett vagyok a végeredménnyel, még tettem rá egy pár fémes ezüstös kopást, itt-ott, egy ezüst színű permanens markerrel, és utána az egészet lefújtam egy matt lakréteggel, és kész. Legalábbis egyelőre. Még lehetne antikolni, kopottabbá, leharcoltabbá tenni, de a filmbéli verzió sem volt annyira lelakva, szóval egyelőre késznek tekintem. Tanulságos projekt volt, nagyon élveztem megcsinálni, remélem, hogy számotokra is valamennyire érdekes volt. Eléggé el voltam tűnve az elmúlt hetekben, de igyekszem azért a videózásra is majd időt szakítani. Jönnek majd új podcast adások is, csak az a helyzet, hogy lett egy kis cicánk, így most az elég sok időt elvisz Ágival, és emellett a kis szaros mellett elég nehéz lesz podcast felvételeket csinálni,
de megoldjuk majd valahogy. Viszont ez a púzus korabeli projekt neki is nagyon tetszett. Köszönöm szépen a figyelmet, ha tetszett, akkor kérlek iratkozz fel, nézz fel a csatornánkra, ahol még több popkultúrával foglalkozó videót találsz. Vigyázzatok magatokra, és ne felejtsétek! They mostly come at night. Mostly. A 1986-os science fiction klasszikusa az Aliens, vagyis a 8. utas a halál. Nem, a bolygó neve halál. Oh shit. Fuck!